A Geoprodukt GmbH és utána egy a Kft. Az 1984-ben alakult. Mádon. Geológus vagyok, összejártam a világot, és rájöttem arra, hogy a Tokaji-hegység az egy különleges darabja a világnak, úgy, mint a tokaji bor. Most ezek a termékek arra alapozva, hogy a szőlő itt különleges, elsősorban növénynek, aztán állatnak és embernek, ezeket a lépcsőket betartva folytatjuk a fejlesztésüket. 126 termékünk van, és bent vagyunk a magyar multinacionális elárusító hálózatban, Tesco, DM, Rossmann, Praktiker, Osan, hogy ember, állat, növény, környezetvédelem, építőipar, és most így kiemelt dolog a víztisztítás. Van egy olyan 19 nyomelemet tartalmazó ásványi készítményünk, amelyikben benne van az az ásványi katalizátor is, 40 négyzetméter per gram felülettel, és ami beviszi ezeket a nyomelemeket az emberi szervezetbe, amelyek irányítják az egész emberi szervezetet. Neurozának neveztük 15 évvel ezelőtt, 96 fővel dolgozunk, a bányászattól kezdődően az utolsó csomagolásig mindent mi végzünk. Ebből az irányítól gyakorlatilag 5 fő. Saját magunk vettük, konstruáltuk a gépeket is. Ezen kívül 3 telephelyünk még, TS-től megvettük, és azokat átalakítottuk Rátkán feldolgozó üzemi területekké, és Mádon építettünk egy modern ásványelőkészítő üzemet, és Mádon működtetünk egy kőfeldolgozó kőtelepet az építőipar termékek előállítására. A 7 bányából bányászunk is, vagy 13 féle ásvány nyersanyagot, ezt feldolgozzuk olyanná, amit most kíván a magyar gazdaság, meg az Európai Unió. Tokaji-hegységben az ember által használt legrégibb anyag volt maga a kő. Ebből épültek a várak, templomok. A kő után az ipari fellendülési időszakorszaka következett, a bentonitokkal, tűzállóanyagokkal, perlittelt. Ebben a Tokaji-hegységben van egy csomó ásványi anyag, modern társadalom. Igényli azt, hogy a bőre az olyan maradjon, amilyen. Igényli azt, hogy a környezete olyan legyen, hogy az kedvező. Igényli azt, hogy bele tudjon illeszkedni ebbe a megváltozott környezetbe, úgy, hogy ne zavarja a másikat. Minden ember építeni akar magának valamit, valami olyanból, ami különleges, ami jó, és ezek a kövek itt vannak azért. Valahogy az utánunk jövőknek meg kéne csinálni ezt a jövőképet, hogy ez a föld, ez 6370 km mélységig miénk. És ami ebből a földből kijön, ami ebből a földből kinő, és amit ez a föld tud nyújtani, a miénk. Első lépésben van a Tokaji szőlő, itt van újrendeken lejtőkön a csipkabogyó, és itt van a kökény, és itt van a bodza, itt van a galagonya. Most épül az a palackozó üzem, amely ezeknek a természetes anyagoknak a természetes változatát le tudja palackozni, és már ezzel ott vagyunk a piacon. Az itteni ásványi anyagok nem tartalmaznak toxikus nehézfémeket, és ezeknek a felhasználására szüksége van növénynek, állatnak, embernek, az ember környezetének, és mind annak, amit úgy hívunk, hogy jövő.